Köszöntöm kedves nézőinket, és köszöntöm stúdión két vendégét, dr. Varga Tibort, a Szent Korona tábor szervezőjét, és Benko Attilát, a művelődési ház vezetőjét. Köszönjük, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Köszönjük a lehetőséget. 7. Szent Korona tábor lesz július 1-től a Faluházban. Milyen hagyományai vannak ennek a programotoknak? Hát itt tulajdonképpen egy uzamosabb együttműködésről van szó, mert a tábort ezt a Szent Korona Országáért Alapítvány közösen szervezi a Faluházzal. És ugye most már ennek hosszú hagyománya kezd lenni, amúgy a 7., de itt azt hiszem a 4. vagy a 3. alkalommal vagyunk. És gyakorlatilag ez egy közös, megint csak egy szellemi program lenne, mert nagyon sok színes előadás van, és azért mondom, hogy egy ilyen közös program, mert hát nagyon olcsó maga a tábor, mert július 1-e, 2-e, 3-a, a Sarlós Boldogasszony, akkor ugye 2-án arra hétvégére van rászervezve, péntek, szombat, vasárnap, és az egész tábor az 5000 forintba kerül, úgyhogy föl is írtak is nekünk e-mailt, hogy ez tényleg úgy van, hogy 5000 forint, vagy pedig naponta 5000 forint, tehát nem hitték el, de egyébként ez csak ezt úgy... is megkérdeztem, Nem, ez csak úgy lehetséges, hogyha a Faluház és az alapítványunk együttműködik, mert ugye valakinek ki kell fizetni, de belegondolunk, egy előadónak a költsége akkor jön ki, hogyha 4 ember fizettek. Körülbelül. Tehát, úgyhogy ez egy nagyon jutányos valami, és tényleg ez megint egy szellemi program, ami azt a nevet viseli, hogy Archiregnum, majd elmondom, hogy miért. És még annyit, hogy a budakalászaknak az ingyenes, ott van a Faluház, mit csináljunk a Szentendrén, akkor a Szentendrélyeknek lenne ingyenes. És én annyit még, hogy gyerekeknek is rengeteg program van, egy feltétellel, hogy szülővel kell jönni a gyereknek, tehát nagyszülővel, vagy nagyszülővel, mert gyermekfelelő gyereket azt nem vállalunk. De a budakalásziaknak ingyenes, a családoknak is jó programnak ígérkezik. Akkor beszéljünk a címről, hogy Archiregnum. Hát az Archiregnum, az középkorban Magyarországot így jelölték meg. Hát erre van adatunk, mert amikor 1440. február 20-21-ére Viradóra ellopják a Szent Koronát, akkor ezt elzálogosítják majd későbbiek folyamán, ugye utolsóvet Lászlónak lopja el, Erzsébet királynő lopatja el, ugye Kottan Erné Wolfram Ilonával, és elzálogosítják a Szent Koronát a harmadik Frigyesnek, aki akkor még nem német-római császár, csak 1452-ben, de mikor a magyarok végre megtudják, hogy hol a Szent Koronájuk, akkor állandóan mennek visszakövetelni. És 1445-ben fogadja őket a császárnak a titkára, aki később egyébként második Pius néven lesz pápa, Inál Silvio Piccolomini, és akkor elmondja a magyaroknak, hogy a ti országotok Archiregnum, az azt jelenti, hogy főkirályság, őskirályság, mint a királyság, és ezt egyébként megírja a levélben is az esztergomi érseknek, tehát ez írott, a papírunk van róla, hogy mi főkirályság voltunk a nyugat szemébe. Tehát nem csak mi mondunk nagyokat, és akkor így tulajdonképpen a Szent Királyság köré szerveződnének a programok meg az előadások, és ezért lett Archiregnum magának a tábornak a megnevezésem. Milyen előadók? Sikerült megnyerni. Hát fejből én sem tudom, mert egyébként 11 előadót hívtunk meg, és hát önmaga már ez nagyon szép programnak tűnik, mert hát dr. Bakai Kornél, dr. Őri Ajándok, a Bakai Kornél a magyar nép elnevezése is, ami mögöttük van, Őri Ajándok a gyógyítás a Kárpát-medencében, akkor lesznek a méhekről szó, mert ilyen méz vásár is van, Fenyvesi Tamás fog a méhekről beszélni röviden, aztán Hidány Csaba, dr. Hidány Csaba, tulajdonképpen mindenki doktor, úgyhogy nem sorolom föl. Hidány Csaba a párviadal a végvidékeken, és a gyerekeknek is ő fog külön bemutatót tartani, ahogyan én fogok mesélni a gyerekeknek. Aztán Lengyel Ágnes, az Öltöztetős Máriák, Limbacher Gábor, az évkör nyári ünnepei, akkor Somos Gyula, Jézus valódi arca, hát nagyon jó a cím egyébként, és lesz Borkos Tamás már megint, a Tokás Zsolti, Borfilozófiája címen, hogy kicsit Hamvas Bélától kölcsönözve, ugye néhány szót mondani. Aztán Zsolnai Gábor a Bajbívó magyarokról fog beszélni. Ő is lesz a gyerekeknek. Lesz egy ilyen kis koncerttel összekötött beszélgetés, majd Ézsiás Péterrel, akkor kézműves foglalkozások, nemezilés, gyöngyfűzés, pólófestés, csúézás, sínzés, hát szóval mindenféle kemencézés lesz, akkor vajkészítés, akkor íjászat, szabjavívás, olimpiai
reflexi bemutató, és hát tulajdonképpen tényleg, ja, és még valami, hogy az Erbélyt, miután a faluház olyan jó adottságú, az ne tartson senkit se vissza, mert meg tudja nézni ott a büfében. Így van, akkor valószínűleg már elődöntőt játszunk, úgyhogy meg lehet nézni. A magyarok, igen. Attila, Tibor említette, hogy szoros az együttműködés a Szent Korona Szabad Egyetemmel. Mennyire szoros ez az együttműködés? Hát annyira szoros, hogy az egész évet föleli, hogyha belegondolok. Én tehát évszaktól, napszaktól, ünnepkörtől függetlenül. Ugye folyamatosan mennek a hétvégi havi rendszerességgel a Szent Korona délutánok. Ehhez kapcsolódik a nyári tábor, ehhez kapcsolódnak az egésznapos rendezvények, és ugye az év végén pedig a két ünnep között pedig a Szent Korona konferenciával zárjuk az évet. Tehát olyan, mintha ez egy ilyen kis, ha mi egy test vagyunk, akkor az egyik karunk vagy lábunk, úgyhogy tényleg, ahogy mondta Tibor, hogy szerves és szoros az együttműködés. És hát komoly vendégkör, látogatókör, érdeklődőkör van. Úgyhogy én most kicsit megijedtem, hogy amikor először láttam is, hogy ilyen olcsó, pláne a kalászjak ingyenes, hogy a végén meg lehet, hogy kicsi lesz a kert, mert tavaly is nagyon sokan voltak, és ugye tavaly jurták is voltak, ami most érdekes. Is most is lesznek jurták, van, aki ott alszik jurtába, tehát ez egy... Mert többféle szállás lehetőség van. Egyébként meg a településnek is jó, mert sokan jönnek vidékről. Most amúgy el kell, hogy mondjam, hogyha nem lenne a faluház, akkor nem tudnánk ezt, mert az alapítvány annyira nevelős, hogy helyet is tudjon magán vásárolni, de ez jó a településnek is, mert sokan, akik panzióba alusznak, mert nem akarnak esetleg a cserkészházba vagy a jurtába aludni, itt ez egy bevételt jelent. Amúgy meg kell jegyeznem, a táborok nem szoktak, tehát most már nem táboroznak az emberek, ez párját ritkítja, és egyébként azért is van ez a budakalászieknak, hát azért tegyünk valami gesztust a település felé, hogy ő nekik ingyenes, és célunk egyébként is az, hogy sokan legyenek, egy szellemi tevékenységre sokan jöjjenek el, mert az rendben van, hogyha elmennek szórakozni valamilyen koncertre, és minden az, hogy ez kulturális programra, azért az kell, hogy cél legyen, hogy gondolkozzanak is az emberek. És legalább megtudják azt, hogy miért fontos az a mondat számunkra, hogy ha Isten velünk, kicsoda ellenünk, mert ez fontos volt, mert Széchenyinektől kezdve Bethlen Gáborig, tehát ezeket érdemes tudni, mert nagyon szép történelmünk van. Mik a tapasztalatok, mennyire népszerű a tábor? Ugye a Szent Korona délutánok, illetve a Szabad Egyetem előadások azok nagyon, nagyon népszerűek, mert akkor tényleg nagyon sokan ellátogatnak a faluházba. Ez a táborra is elmondható? Hát tulajdonképpen a három napról elmondható, hogy szép számmal vannak. Természetesen nem olyan, mint mondjuk a Szent Korona konferencia, ahol szerintem három nap alatt több mint 1000 ember biztos, hogy megfordult. Mert ugye egész naposak, és a nagy terem az olyan tömve van, hogy tulajdonképpen kifolynak rajta az emberek. Tehát itt azért ezt nem várjuk el, mert ki tudja most, hogy ennyit változtattunk rajta, mert tavaly nem volt ilyen, hogy 5000 forint lett volna, hát ez tényleg annyira kicsi költség, mert hogy tényleg három napra... Hát árértékarányban ez nagyon jó, hát rengeteg program van, úgyhogy... És hát mondom, azért senkitől nem várjuk el az előadók közül, hogy ingyen legyen, tehát azt a alapítványnak ki kell fizetnie, de hát ezért vagyunk, vagy ezért van az alapítvány, különben ha nem gondolkodunk, akkor mi lesz velünk? Attila, azért az elmúlt időszakban a faluház élete felpesdült, ugye május utolsó vasárnapján volt a gyereknap, ami szintén nagyon-nagyon népszerű rendezvény volt, most legutóbb hétvégén a Kalászi Vigasságok Pilisi Kóstoló. Milyennek voltak ezek az elmúlt, vagy milyen volt az elmúlt időszak? Hát számunkra fárasztó volt, de nagyon örömteli. Elég sokat dolgoztunk, de nagyon-nagyon boldogok vagyunk abból a szempontból is, hogy egyrészt nagyon sokan voltak, nagyon jók a visszajelzések, másrészt annak nagyon örültünk, hogy ugye a mostani hétvégén elég zilált volt az időjárás, és abszolút nem riasztotta el az embereket. Jöttek folyamatosan, akik ott voltak, kitartottak. Én hallottam jó pár rendezvényről, ami teljesen kiürült, sőt el is maradtak a vasárnapi programok. Úgyhogy én nagyon büszke vagyok rá, hogy itt a budakalásziak, meg akik jöttek kistérségből, Pestről, azok ennyire kitartóak és hűségesek hozzánk, úgyhogy nagyon, nagyon jól sikerült
jobban sikerült, mint tavaly szerintem. Tehát szervezésben is, lebonyolításban is, vendéglétszámban, úgyhogy nem lehetünk elégedetlenek. Mit tartogat még a nyár állandó programok, illetve ugye nem csak a Szent Korona tábor, hanem azért több tábort befogad a Faluház? Igen, lesz még nálunk egy olyan program, ami talán kicsit hasonló ehhez, ez pedig nem más, ezen a héten péntek, szombat, vasárnap a határon túli népművelőknek a konferenciája nálunk lesz. Ugye itt kilépünk a jelenlegi országhatárokon kívül, de maradunk a történelmi határokon belül. Felvidékről, Vajdaságból, Erdélyből, Kárpátaljából érkeznek hozzánk vendégek. Ez egy rendszeres program, idén lesz 13-szor. Voltak évek, amikor ugye elmaradtak, mert ennek a háttérben is pályázati pénzek voltak. Most idén ez megint megrendezésre kerül, úgyhogy ennek a házigazdái leszünk. És még vasárnap 19-én lesz egy tulajdonképpen egy nyárindító programunk. Ezt azért tudjuk megvalósítani, mert a Nemzeti Kulturális Alapnál nyertünk egy pályázaton, ez pedig a Népek zenéje, Világok zenéje címmel, és egy írnapot fogunk tartani, ahol lesz ugyanúgy koncert, duda bemutató, tánc bemutató, kert a táncház, viszkikóstoló, sörkóstoló, írételek, mindenféle egyéb interaktív játék, úgyhogy szerintem ez is egy jó program. Az utolsó két pénteken, júniusban még a Lampionos kertben lesz egy-egy koncert. És aztán hát nyáron igazából két nagy dolog történik az életünkben. Az egyik a táborok, amelynek ugye részes a Tibor tábora is. Másik azért lesz egy-két felújítás az épületben, amit július hónapban meg tudunk tenni. Illetve ez az egyetlen hétvége, amikor nincs esküvő nálunk. Egyébként az tehát nagyon, nagyon jól szerveztük. Egyébként az összes szombatunkon egészen őszig esküvők lesznek a házban, úgyhogy igen, mi nem unatkozunk. Nem unatkozunk nyáron. Problémát szokott okozni tényleg, igen, mert igen. Ha kisebb kis rendezvényünk van, akkor fönn vagyunk az esküvő teremben, ahol az esküvő az, hogy mikor, hogyan ütközik. Még annyit hagyd mondjak el, hogy elfelejtettem mondani, hogy Ézsiás Péter lesz még vendégünk a tábortűznél, ugye a Historikának az énekese, és hát ott fog zenélgetni velünk is. Még valami, hogy ez a pedagógus akkreditált továbbképzésnek is a része, tehát hogyha valaki bele akar nézni, hogy a Szent Kán Szabad Egyetemen hogyan folyik a pedagógus továbbképzés, akkor ezt meg tudja tenni, bár lesznek olyan előadások, amik csak a pedagógusoké. Úgyhogy tényleg mindenkit várunk, mert itt táncolni. Amúgy pedig ez az, hogy az emberek szeretnek enni, inni, és hogy mint a mézbe az orvosságot beadagolni a kultúrát, az egy jó gondolatnak tartom. És ezért van az, hogy a faluházban tényleg úgy van, hogy szinte oda szokott is már egy törzs közönség, tehát egy elég, és elég jelentős. Úgyhogy ez a ház él, máshol el kell, hogy mondjam, hogy nem így van. Tehát ott örülnek, hogyha nincs rendezvény sok helyen, mert így is. Igen, mert dolgozni kell hát akkor. Hát így is, tehát ezt szeretni kell, mert így is úgy is megkapja a pénzét, akkor inkább hát van a hely, ahol járok előadást tartani, ahol tényleg az van, hogy külsős szervezi meg, mert nem csinál semmit a faluházban, aki van, és akkor külsős megszervezi, és annyit megtesznek, hogy a termet odaadják. Hát meg be is zárnak nagyon sokan nyára. Hát például a Fővárosi Művelődési Ház benne van a nevében, ugye, hogy ez nagy intézmény, másfél hónapra bezárnak nyáron. De rengeteg, de a könyvtárak is bezárnak. Tehát nálunk a könyvtárban is azért lesz nyári nyitvatartás, lehet menni folyamatosan. Úgyhogy mi nem vagyunk ilyen bezárkózósok. Nem lesz leblógatás, csak módjával. Nem. A biztonság kedvéért akkor még egyszer mondjuk el, hogy mikor is lesz a tábor, hol is lesz a tábor, tehát, minél többen jelentkezzenek. Tehát július 1-2-3, tehát a 7. hó, ugye Sallós Boldogasszonyról könnyű megjegyezni, mert ez július 2-án van, és pénteken 2-kor kezdünk, és akkor tulajdonképpen vasárnap estig vagyunk. Úgyhogy hát akit érdekelnek ilyen programok, tényleg hát az Arhiregnumról megtudni, mert arra például én fogok előadást tartani, akkor szeretettel várom mindenkit. Így van, aki a részletes programot szeretné elolvasni, az honlapon és a Facebook oldalon megteheti, tehát ott tényleg részletesen
minden megtalálható, és vannak elérhetőségek, tehát a Tiborral is föl lehet venni a kapcsolatot, hogyha valakinek még valami plusz kérdése adódik. Hát reméljük, minél többen ellátogatnak erre a táborra is. Reméljük. Mi is. Köszönjük szépen a beszélgetést. Mi is köszönjük szépen. A nézőknek pedig köszönjük szépen a figyelmüket. Viszontlátásra.